Üdvözlök mindenkit! Jó, a mai napot kezdjük egy sajtos topogós elkészítésével. Hozzávalunk először is a tálba, ahogy lehet is látni, 20 deka reszelt sajt. Ez lehet bármilyen reszelt sajt, amit otthon találunk. Utána hozzáadunk kb. 45 deka finomlisztet. Még egy kicsit. Úgy. Jó, ez megvan. Utána hozzáadunk 25 deka margarint. Ez egy csomag, ez egy kocka margarin mondhatni. Belerakjuk, igen, egy csipetnyi só, kávéskanálnyi sót, ez meg úgy gondolatnyit belerakunk. Jó, igen, így. Oké, egy pohár tejfölt. Így. Kanákát itt elveszünk. És belerakjuk a pohár tejfölt. Oké. És akkor nincs más tennünk, mint ezt jól összegyúrjuk. Na, tehát gyúrjuk a tésztát, egészen addig még szépen homogén nem lesz. Igen, nagyjából így fog kinézni. És ezek után, hogyha szépen meg van gyúrva, akkor egy olyan 30-35 percig letakarjuk. Tehát, ugye tésztát elvettük és ugye elkezdett gyúrni. Olyan 1 centisen nagyjából. Kinyújtjuk. Figyeljük természetesen arra, hogy előtte liszttel megkenjük a gyúrodeszka alját. Majd hozzára vagyunk. Előre készítettük ugye a 5 deka reszelsajtot, amivel majd végén megszórjuk, meg egy darab tojásfehérjét, mivel megkenjük a tejét. A tepsit is kiolajoztuk, kikentük liszttel, hogy ne ragadjon majd bele a sütő. Jó? Úgy látom, hogy ez így nagyjából jó lesz. Jó? Terévágót is előkészítettük. Azzal fogjuk szépen csíkokra szeretelni. Jó. Beletesszük és akkor megkenjük tojásfehérjével. Sárgájával. Ezt is mondjuk. Ugye egyrészt szép szint is ad neki, másrészt meg lesz a sajtnak miért szopatni. Így. Jó. Ez is nem is vagyunk. Rárakjuk. Jó. És akkor most rászórjuk a reszelt sajtot. Ebben egyenletesen, mindenhova jusson elég. Mindig a szélére is kell kerüljön, ne hagyjuk ki. Jó. És akkor most már az a feladatunk, hogy szépen csíkolt aggassunk belőle. Hol is kezdjük el? Szélünk.
ide. Főbe. Na, az első tepsink lassan kezd megtelni. Vannak vékonyabb, vastagabbak, ahogy ki hogy szereti. Így. Sosszor. Úgy. Jó. Berakjuk a sütőbe. Kb. 170 fokon, alsó-felső sütés. Így berakjuk. És akkor szép. És akkor megnézzük szépen folytatjuk tovább addig, míg ez sül, folytatjuk a többit, felvágjuk és betesszük a tepsibe. 10-12 perc alatt elkészült az első alagunk. Gyorsan ki is vesszük, nehogy lépjen. És berakjuk a másikat elé. Ímét a sajtos sült, remélem ízleni fog.